Szevasztok, az én nevem Magesz, és ez itt egy kis csatorna bejelentő videó lenne, és hát ennek a csatornának a neve nem más, mint Strikers. Igen, hát hallhattátok, nem leszek egyedül, hiszen közbeszólt egy hang, de lesz rajta kívül még egy, mert ugye hárman fogjuk ezt csinálni, szóval itt lesz velem Hajdú Sziasztok! és Hegi. Sziasztok, én Hegi vagyok. Én pedig ugye Magesz vagyok. Mindenkitől kérnek egy kis rövid bemutatkozást, és utána meg majd én is. Sziasztok, én Hegi vagyok. Gameplay és tutorial tartalmak vannak a csatornámon egyaránt, és a YouTube-on, a csatornánkon, amit ugye most csináltunk, mármint tegnap, ott a jobb oldalon találhattok egy olyan menüpontot, ahol mind a hármunknak a csatornája, mind a hármunknak a külön csatornája ott van. Hát nézzétek meg! Igen, köszönjük, Hajdú. Sziasztok, én Hajdú vagyok, és egyelőre még semmi nincs feltöltve a csatornámra, de ez majd változni fog, Igen. remélhetőleg. Igen, meg Úgyhogy hát ennyi. lesz a közös csatornánk is, úgyhogy tényleg a mi ezen a közös csatornán is végül csak leginkább gameplayek és ilyenféle videók lesznek, ilyen bemutatók, valamint vlog, ha meg tudjuk oldani. És megpróbáljuk azt, hogy minden videóban egyszerre hárman részt tudjuk venni, tehát lesz gondolom Minecraft, lesz mindenféle lövöldözés, meg mindenféle szarság. Úgyhogy végül is ennyi lett volna ez a videó. Köszönjük, hogy megnéztétek, köszönjük a figyelmet, én Magesz voltam. Én Hegi voltam. Én Hajdú voltam. Sziasztok! Sziasztok!